Egy éve, 1994. december 11-én választott Miskolc polgársága önkormányzatot. Következő 40 perces dokumentum montázsunkban az elmúlt év önkormányzati tapasztalatairól és eseményeiről fogunk szólni. 1994. december 11-e. Ködös, nyálkás hideg idő van. Egész nap zuhog az ónos eső. Ezen a napon választ Miskolc polgársága új önkormányzatot. A választási napon a szavazásra jogosultak alig több mint egyharmada adja le voksát. A szavazás következtében az előző 4 évhez képest alapvetően új politikai felállás alakul ki az önkormányzatban. Az MSZP elsőprő győzelmet arat, 18 képviselővel alakított frakciót a közgyűlésben. Második a KDNP, 9 megválasztott képviselővel, de frakciójuk kiegészül 11 főre, miután a Kisgazda és a zöldpárti képviselő is csatlakozik hozzájuk. Harmadik helyen végez az SZDSZ 8 képviselői mandátummal. Negyedik az MDF 4 mandátummal, ötödik a Fidesz 3 listás képviselővel, míg hatodik a Munkáspárt 2 mandátummal. A roma kisebbség 1 képviselőt delegálhat a közgyűlésbe. Újdonsága a választásnak, hogy a polgármestert közvetlenül választják. Az MSZP-s Tompa Sándort és az SZDSZ-es T-asztalos Ildikót megelőzve Kobolt Tamás, a kereszténydemokraták, az MDF és a Fidesz közös jelöltje nyeri el a választók bizalmát. Megkezdődik a találgatás. Milyen koalíció fogja a város ügyeit intézni az elkövetkező 4 évben? Én úgy gondolom, hogy az elkövetkező hetekben, talán ezt mondom, le kell ülni a közgyűlésbe bejutott pártokkal, az előbb említett pártokkal is, és át kell tekinteni a választás eredményét, és azt is, hogy ebből adódóan mik azok a feladataink, amiket meg kell tennünk. Tehát egymással, hogyan egymással, miként egymással, vagy egymás nélkül. Tehát ezeket meg kell tárgyalni a közgyűlésben jelenlevő pártokkal. Ezek szerint elképzelhető az is, hogy egy szélesebb koalícióban gondolkodik? Nem akarok erről most beszélni, hiszen előtte vagyunk, de számomra a város érdek az első. Ha a város érdek ezt fogja kívánni, akkor Kobolt Tamás is ezt fogja akarni. A városi közgyűlés első ülésére megoldódik a koalíciós számtan példa. Az MSZP, a KDNP, az MDF és a Fidesz szövetkezik a város irányítására. Új alapokra helyeződött a városvezetés, amiben, mint köztudott, egy 4 párti együttműködés próbálja a város ügyes bajos dolgait irányítani. Ez bizonyos fokban azt mondhatom, hogy az előző közgyűléshez képest stabilizációt jelentett a város vezetésében. Volt és van alkalmam összehasonlítani az előző közgyűlés és a mostani közgyűlés munkáját. Én úgy gondolom, hogy az 1 év az bizonyította azt, hogy növekedett a politikai kultúra, fokozódott az egymás iránt való kompromisszumkészségünk. Talán az emberek is jobban átgondoltabbakká váltak, a képviselők is jobban odafigyelnek egymásra. Ezt most nem csak a városvezetésben részvevő koalícióra, hanem az ellenzékre is mondom. Nagyon nagy nehéz helyzetben a Miskolc, és én úgy gondolom, hogy ebben az időszakban már többször bizonyította azt a együttműködő koalíció, hogy megpróbálta a pártérdekeket félretenni, és valóban az igen nehéz helyzetben lévő város ügyes bajos dolgait úgy irányítani, hogy a mindenképpen fájdalmas és elkerülhetetlen intézkedéseket minél humánosabb módon tudják meghozni. Amikor ez a koalíció összeállt, akkor ez a koalíciós társaság egyértelműen egy mondatot fogalmazott meg, Miskolc város jövőjét, jelenét, és így ideológiailag nem okoz problémát az, hogy két ideológia teljesen ellentétes párt állt össze. Természetesen a lakosság, illetőleg a közgyűléseken megjelent hallgatóság, nagyszámú közönség, sajtó, az csak azt látja belőle, hogy a korábbi időszakhoz képest a közgyűlések gördülékenyebbek, hatékonyabbak. Emögött nagyon sok háttérmunka van, nagyon sok egyeztetés van, és én azt hiszem, hogy ez a koalíció mindenképpen a város jövőjét, javát kívánja szolgálni, és én ezt jónak ítélem meg. Érdekes dolog összehasonlítani az elmúlt 4 évet. A mostanival mindenképpen más, a választási szisztémából következően is annyiban hasonlít, hogy most is van egy kiemelkedő nagy frakció. Az elmúlt 4 évben az SZDSZ frakciója volt, amelyik kiemelkedett a
közgyűlésből létszámát tekintve, most pedig az MSZP-é. Az MSZP frakciója most benne van a koalícióban, és a polgármester mögött tulajdonképpen most ez a négy párt vezeti a várost. Azt kell, hogy mondjam, hogy ez a második négy év is még mindig a tanulóidő lesz, én legalábbis azt érzem, mert ez az egy év, ez körülbelül arra volt jó, hogy a közgyűlés, ami kicserélődött legalább 50%-ában, a képviselők úgy talán most lehet elmondani, hogy megtalálták a helyüket, és nagyjából mindenki kezdi látni, hogy mit jelent ez a feladat. Ezt az együttműködést egy írásba foglalt szerződés alapozza meg. Ebben az együttműködésben van két viszonylag nagy frakció, és van két kis frakció. Azt kell mondanom, hogy általában az együttműködés jó, bár előfordultak már olyan esetek, hogy az írásba fektetett elvektől a két erősebb frakció eltekintett, és hát a két kisebb frakció igazából nem tudott ez ellen mit tenni. De később ezeket a dolgokat tisztáztuk, és nem vezetett ez az incidens szakításhoz. Az alapvető kérdésekben úgy tűnik, hogy ez a négy együttműködő párt egyetért. Három párt, összesen 11 képviselője nem tagja a koalíciónak. Az élet úgy hozta, hogy ez a koalíció nélkülünk alakult meg. A magukat polgári erőknek nevező pártok a szocialista párttal kötöttek koalíció szerződést és vezetik közösen a várost az elmúlt egy évben. Az ellenzékiség alapvetően egy nagyon rossz helyzet. Mindjárt meg is válaszolom, hogy miért. Azért, mert igazából nagyon kevés a lehetősége annak, hogy a gondolatainkat, elképzeléseinket megvalósítsuk. És talán azért is érezzük magunkat rosszul, mert az elmúlt egy évben az átlagos ellenzéki létnél is kicsit rosszabb a helyzet ilyen szempontból. Valószínűleg a képviselő társaim, akik a koalíciót alkotják, úgy fogalmaznának, hogy a koalíció ilyen szempontból jól működik. Tudnélik, nagyon zárt ez a koalíció. A koalíciónak nem nagyon van szüksége tanácsra, legalábbis a minket nem nagyon szoktak semmiről megkérdezni. Előzetes egyeztetések nem folytak az elmúlt egy évben semmilyen kérdésről. Hogy csak egy jellemző példát mondja, kifejezett nagy harcok árán sikerült elérnünk azt, hogy a minket megillető bizottsági helyeket, mármint a szavazatok alapján megillető bizottsági helyeket megkaphassuk. Nagyon ritkán fordul elő, szinte soha, hogy módosító indítványainkat a koalíció elfogadja. És hát a legszomorúbb az, hogy általában ez vita nélkül szokott történni, tehát még arra sem derül fény, hogy esetlegesen a mi elképzeléseink rosszak. A munkáspártnak két képviselője van a városi önkormányzatban. Alaptevékenységünket meghatározza azt, hogy bár politikailag baloldali párt vagyunk, itt a közgyűlésben az egyébként a négy évre megfogalmazott választási stratégiánk szerint együtt a városért elv alapján kívánunk dolgozni, és így is igyekszünk dolgozni. Tehát minden olyan kezdeményezést, minden olyan a város életére pozitívan ható rendelkezést természetesen támogatunk, illetve a különböző bizottságokban a dolgozó képviselőink igyekeznek bizonyos baloldali értékeket megjeleníteni. Ennek megfelelően úgy kell látnom, hogy egy nagyon jó csapat alakult ki a közgyűlésben, hiszen ennek az átlag életkora is alig 42 év. Nagyon jól együtt dolgoznak a képviselők, legalábbis ez az én személyes tapasztalatom. Jó munkakapcsolat alakul ki. És amit döntőnek találunk, az, hogy itt a közgyűlésben már nem parlamenti szinten dolgoznak a kollégáink, hanem igenis a városért, valóban mindenki a városért akar tenni, és ennek megfelelően valahogy ezek az éles politikai küzdelmek, ami máshol esetleg tapasztalható, itt Miskolcvárosban nincs. Egy elég érdekes koalíció állt itt össze, amelyik a képviselőtestületben abszolút többséget alkot. Mi a magunk részéről a polgármester úr programját természetesen magunk programja által támogattuk, és a következőkben is támogatni szeretnénk, de csak abban a mértékben, amennyiben ez az eredeti programunknak és az ő eredeti programjának is megfelelően történnek az események. Az önkormányzat egyébként külső okok miatt
tehát a kormányzat pénzügyi politikája miatt egyre nehezebb helyzetbe kerül, egyre több a kötelező és vállalt feladat, és erre egyre kevesebb, reálértékben egyre kevesebb pénzt kap. Gyakorlatilag az azt jelenti, hogy a következőkben egyre keményebb, szigorúbb pénzügyi politikát kell folytatni. Fölvetődik a kérdés, hogy az új önkormányzat új politikai hatalmi erőrendszerében hogyan dolgozik a jegyző, mint a hivatali szakmaiság megtestesítője. Ha túlságosan elkötelezi magát valamelyik politikai csoport vagy érdekcsoport mellé egy köztisviselő, akkor az előbb-utóbb megbosszulja magát. A legbiztosabb, hogy kellő távolságtartást, ugyanakkor nem olyan távolságban lenni az egyes politikai köröktől, amelyekkel végsősorban megszakadhatna a kapcsolata. Ha a szakmaiság mindenek fölött a jegyző személyében is, meg az apparátus tevékenységben is felülkerekedik, akkor én azt hiszem, a politika is elfogadja azt, és jó partnere lesz, vagy a jegyző jó partnerévé válik a politikai hatalomnak. Az egyre keményedő gazdasági feltételeket a miskolci polgár saját bőrén is érzi. Mindamellett a megkérdezettek egy része megértően viszonyul a képviselőtestület gazdasági döntéseihez. A szűkös anyagi helyzetüket ismerve úgy gondolom, hogy a lehetőségekhez mérten megtettek mindent, amit lehetett. Tudom, hogy nagyon szűkös anyagi lehetőségek között dolgozik az önkormányzat, sőt az egész ország, ugye így módon az ember mértéktartó, visszafogott, és hát várja, hogy javuljon a helyzet. Borzasztó nehéz dolguk lehet, nincs pénz, tehát végülis minden dolog ebből fakad, bármennyire is szeretnék ők is legalább annyira szeretnék, mint az itt lakók ezt a várost szebbé tenni. Az anyagiak nagyon megkötik, és tényleg meg kell találni azt a fontossági sorrendet, hogy mi legyen először és mi a következő. Sajnos el fog tenni szerintem még 10 év, amíg esetleg utolérjük magunkat, és azt tehetjük, tehát azt a munkát kezdhetjük el, ami tényleg akkor nagyon fontos volna, vagy fontos. Egy kicsit kitérve az új adótörvényre és a itteni adókra, szóval csak azt tudom mondani, amit általában elcsépelt dolognak hangzik most, hogy szóval nem tudom, meddig lehet ezt a nadrágszíjat húzni. Amit hallottam, tehát hogy a gépjárműadó duplája lesz, illetve a súlyadó, biztosan szüksége van az önkormányzatnak, és ha jó helyre fordítja, akkor talán nem is annyira húsba vágó, de egyszerűen, hogyha azt nézem, hogyha nem autózom, és mennyit kell kifizetnem biztosítás, adó és egyebek, akkor viszont nagyon kellemetlenül írni, mert a fizetésem mondjuk évek óta szinte alig változott valamit, és ez nem én vagyok egyedül, bár örülhetek, hogy még van munkahelyem. A miskolci polgár segítséget várna el tőlük, mi is segítséges várnánk el tőlük, itt a Kőporos utcai lakók nevében is, mert azért itt irgatlan állapotok vannak, főleg ilyenkor, mikor kicsit leesik a eső vagy a hó. Mi ott a önerőből meghoztunk sok mindent, a vizet, szennyvizet, gáz, mindent, és sajnos még olyan úton közlekedünk gyermekekkel iskolába, hogy bizony nejlonzacskót kell reggel a lábukra tenni, és az utcának a másik végén, amit kiaszfaltoztak, ott bizony le kell venni a nejlonzacskót, eltenni valahova, és visszafelé ismételte fölvenni, hogy normálisan haza tudja jönni a gyerek, sármentesen szárazon. Hát vannak gondok, amiben segítséget vár a polgár? Vannak gondok, de már ez egy segítség, hogy a támfalnak a megépítésében már segítettek, de bízunk benne, hogy sokat, ha nem is kérünk, de akkor utána, hogy ez a támfal el fog készülni, akkor sor került a lábánk arra is, hogy nem sárba fogunk közlekedni. Vannak persze kevésbé megértő miskolciak is. Nem nagyon jó döntéseket hoznak. Miért? Nem jó, mert ott a lakbér, a vízdíj, meg ilyesmi, tehát semmiben nem nagyon segítenek. A költségek szorítják az önkormányzatot is. Így van. Őket is szorítsák, de viszont a bélőt is szorítsák. Tehát épp olyan, hogy én nekem például, mit tudom én, egy vízdíjat kell fizetnem, azt mondja, hideg víz, meleg víz, akkor van a központi fűtés. Hát most felemelték 6000 valamennyire. Én ugye nyugdíjas vagyok, kapom azt a 18000 forintot, hát abból nem tudom kifizetni ezt a részt. Voltam az önkormányzatnál a Petőfi utcán, és kértem, hogy lakbértámogatást, meg a központi fűtésre támogatást elutasítottak. Nem kaphatunk semmit sem. Hova teszik a fejlesztésre járó összegeket? Azt nyilván tudja, hogy meglehetősen szűkös a költségvetés az önkormányzatnak is. Hát természetes, de azért vannak olyan dolgok, amit meg lehetne nekik is jobban oldani.
Mi az, amit kifogásol? Hát például egy ilyen dolgot, hogy miért kell sztrájkolni a tanároknak is, meg mindenhol, amikor az árakat kéne csökkenteni. Azért kéne sztrájkolni, hogy az árakat csökkentsék, vagy a béreket emeljék hozzá. Az önkormányzatnak ez hatáskör ön szerint? Hát szerintem valami beleszólása volna neki is. Az a véleményem önkormányzati döntésekről, hogy ugyan mélységében nem igen ismerem, de ami kvázi sokakat érint, a utoljára a kutyarendelet, ez volt, ami érdekes volt, egy kicsikét olyan agyament rendelet. Elfogadom, hogy kell meghatározott rendelet, de hosszabb kifutással legalább egy kutyának az élete. A sok ember megvette a különböző kutyákat drága pénzért, és most ki akarják írtatni, meg ki akarják tiltani. Mindenféle rendelet úgy jó, ha az olyan, hogy betartható. A megkérdezettek túlnyomó része azonban szinte semmi információval nem rendelkezik az önkormányzat munkájáról. Hát hallottam az önkormányzatról, de én nem tudom, hogy ki az. Nem ismerem. Ott, ahol lakik a területi képviselőt, ismeri? Azt sem ismerem. Nem nagyon. Ott, ahol lakik a képviselőt, ismeri? Már a lakóterületén? Nem, sajnos. Hát nekem nincs róla véleményem, nem tudok mit mondani. Nem, megmondom őszintén, nem. Önkormányzatról híradásokból bizonyára hallott? Nem. Nem szoktam figyelni. Különösebben nem, úgyhogy nem foglalkozom én ezzel egyáltalán. Lakóterületén a képviselőt ismeri? Nem, hála Istennek. Miért hála Istennek? Én nem foglalkozok politikával, mi dolgok. Ez várospolitika, mondjuk. Nem foglalkozom semmire. Önkormányzat munkáját nagyon nem ismerem, bár a városi televízióból úgy értesülünk dolgokról. Nagyon kevésről. Jobb lenne többet tudni róla. Az önkormányzati munka oroszlán része a bizottságokban zajlik. Ezek a testületek készítik elő a közgyűlés döntéseit, figyelembe véve a szakmai, közösségi és politikai érdekeket. Költségvetési, adóügyi és gazdálkodási bizottság a pontos megnevezése, és azt gondolom, hogy ebből elég világosan kiderül, hogy a város pénzügyei, a város bevételei, kiadásai, ezek egyensúlya, milyen területekre mennyi jusson. A legfontosabb döntése és legfontosabb hatása a közgyűlés munkájára a Költségvetési Bizottságnak az volt, hogy az 1995. évre szóló költségvetés készítésétől konzekvensen azt az álláspontot képviseli, és minden részletkérdésben is megpróbálja ezt érvényesíteni, hogy a város pénzügyi stabilitását meg kell teremteni, meg kell őrizni. Ezen belül a lényeg az, hogy miután az elmúlt 3 évben egy elég jelentős eladósodási folyamat indult el, ezt meg kell állítani. El kell jutni arra a szintre, amikor a város folyó bevételeiből a folyó kiadásait tudja fedezni. Meg kell valósítani az intézmény racionalizálást, ami azt jelenti, hogy ebből a szférából tekintettel a fogyatkozó népességre, a megváltozó demográfiai összetételre, a közszolgáltatásokat a jelentkező igényekhez igazítva pénzt lehet felszabadítani, és a felszabaduló pénzt a város fejlesztésére szeretnénk fordítani. A Városüzemeltetési és Lakásügyi Bizottság. Jellemzően a város közüzemi vállalatainak a szakmai életét, az azzal kapcsolatos önkormányzati döntéselőkészítést észrevételezi, szakvéleményezi. 11 igen kiváló szakember a tagja. A város minden lakója szinte minden nap és minden percben találkozik azzal a munkaterülettel, amelyet mi menedzselünk, szakvéleményezünk. Nevezetesen az önkormányzati vállalatoknál a vízművek, a fűtéssel, a hőtermeléssel, a közlekedési vállalattal, a köztisztaság, közterületfenntartással, temetkezéssel, parktisztántartással. Az önkormányzat lakáselosztó vagy lakástermelő funkciója átrendeződött az elmúlt 4-5 évben. Ez érződik a mi tevékenységünkben is. Az szakmai része annyiban áll, hogy előkészített önkormányzati lakásjuttatás, garzonlakáshoz juttatás, lakásértékesítésben az előkészített anyagokat mi véleményezzük, szakvéleményezzük, felülvizsgáljuk, nem is önállóan, mint lakásügyi bizottság, hanem karöltve a Szociális Bizottsággal.
A Városfejlesztési Bizottság, mint a közgyűlés egyik állandó bizottsága, a közgyűlés által meghatározott tevékenységi körben, az SMS-ünk által meghatározott keretek között tevékenykedhet. A Városfejlesztési Bizottságnak elsősorban elvi állásfoglalás lehetőségeinek a meghatározására, a különböző városfejlesztési, városrendezési elképzelések előkészítésére, kezdeményezésére van ráhatása, és nem pedig azokra a napi építésigazgatási folyamatokra, egy konkrét építési engedély elbírálására, megdicsérésére, ha lehet úgy mondani, vagy éppen megvétózására, amelyet általában a utca embere hát érzékel, tapasztal, hogy egy-egy épület megadásával, vagy egy-egy építési engedély megadásával a környezet hogy és mint alakul. A pénzügyi bizottságnak a gazdálkodás egészére vonatkozóan kell egyfajta állást, foglalást megtenni, mert hiszen mi a megtörtént dolgok elemzésével vagyunk elfoglalva, illetve az a feladatunk, hogy a folyamatok elemzéseképpen fogalmazzuk meg azokat a mondandókat, amely egy pénzügyi bizottságtól elvárható. Jelentős mértékben nem tudtunk beleszólni a dolgokban, mondjuk a nagy szolgáltatóvállalatok átalakítása kapcsán voltak véleményeink, szerettük volna jobban meghatározni a menedzsment feladatát, hogy mit is vár el a város azoktól a nagy szolgáltató rendszereket irányító emberektől, amelyek hát Miskolcon eléggé neuralgikusak és nagyon sok problémát okoznak. Hát köztudott a távfűtési rendszer problematikája, de mondhatnám a víz és csatornázási rendszernek a dolgait, de hát a közlekedési vállalat, amely ugyan most nem volt átalakítással téma az év végén, de hát a közterület fenntartó vagy a kerti szíti vállalat is eléggé sok problémát okozott a közülésnek, de igazából originálisan nem tudtuk befolyásolni a elkészült anyagot. €10 millió dönt a város tulajdonát érintő ügyekben, bármilyen ilyen ügyben. Ezen kívül a város tulajdonában lévő gazdasági társaságok, illetve olyan társaságok, amelyben részesedése van a városban, városnak, ezeknek a cégeknek a közgyűlésén a tulajdonosi jogokat gyakorolja a tulajdonosi bizottság. És ezen kívül még sok más apró ügyben is dönt, többek között nem utolsó sorban, mint minden más bizottság a közgyűlési előterjesztések előkészítésében részt vesz, illetve véleményezi ezeket az előterjesztéseket a hatáskörébe tartozó ügyekben. Az egyik legfontosabb része a tulajdonosi bizottság feladatkörének, és nagyon fontos lenne, hogy ez így is maradjon, vagy esetleg még erősödjön, a város többségi tulajdonában lévő gazdasági társaságok tulajdonosi jogának gyakorlása, tehát mondjuk közlekedési vállalat, vízművek részvénytársaság éves beszámolóinak elfogadása, vagy nem elfogadása éppen. Sajnos most ez az első év volt, amikor először tudott a bizottság foglalkozni vele, és egy kicsit sajnos setes utára sikeredett ennek a témának a tárgyalása, de azt gondolom, hogy ez egy nagyon fontos feladat mind a város költségvetése szempontjából, mind a város működőképessége szempontjából. Ezek olyan stratégiai cégek, amelyeknek az ügyeivel foglalkozni egyrészt óriási felelősség, másrészt pedig nagyon fontos. Januárban megalakult az Oktatási Bizottság 11 fővel, ebből 8 gyakorló pedagógus, és ebből következett, hogy elég nagy hozzáértéssel kezdtünk a helyzet felméréséhez. De először is megvizsgáltuk az intézmény hálózatunkat, megnéztük a szakmában fellelhető problémákat, illetve rá kellett jönnünk, hogy az előző közgyűlésben komoly döntések az oktatásban nem születtek. Így a második szakasza kezdődött meg a munkánknak március után, amikor már a közgyűlés megszavazta a költségvetést is. Ebben a szakaszban el kellett döntenünk, hogy melyek azok a szükséges vagy szükségszerűen meghozandó döntések, amelyek elől ez a közgyűlés már nem tekinthet el.
Az egyik példa a 17-es 18-as iskolának az összevonása és a felszabaduló 18-as iskola épületének az átadása a Gábor Áron szakközépiskola részére, vagy például a 16-os iskola bezárása, a dolgozó gimnáziumának a problémájának a megoldása, vagy most éppen az Rényi Ilona gimnázium elhelyezése. Novemberi közgyűlésünkön elfogadtuk az oktatási koncepciót, ami gyakorlatilag egy tág teret ad arra, hogy a tényeket fölmérve, ismerve javaslatokat tegyünk a közgyűlésnek, hogy milyen lépések válnak szükségessé, hogy a elkövetkezendő 3 évre a döntéseinket előkészítsük, illetve meghozzuk. A legfontosabb feladatunk volt legelőször is áttekinteni a városban lévő kulturális, művészet és művelődési sportintézmények helyzetét. Felmértük a városban lévő értékeket a kultúra és a sport területén. Lehetőségünk volt a mecénás alapból támogatni a kultúra és a sport területén a bizottság döntési jogkörébe utalta a testület ezeknek a felhasználását, melyre mi pályázatot írtunk ki. Jóval nagyobb volt az igény, mint a rendelkezésünkre álló összeg, ezért sok esetben csak jelzésértékű volt a támogatás. Elmondhatom, és örömmel mondhatom el, hogy a beérkezett pályázatok szinte mindegyike támogatásra érdemes volt. A legfontosabb, amit szeretnénk megcsinálni, hogy elkészüljön a város kulturális és sport koncepciója. Fel kell mérni a városnak azokat az alapértékeket, amelyeket támogatni szeretne, támogatni tud, és meg kell határoznia, hogy azokat milyen módon és milyen formában tudja biztosítani a pénzt hozzá. Az Egészségügyi Bizottság részt vett minden olyan szakmai jellegű döntés előkészítésében, amely végül is az önkormányzati képviselő testület elé került. Ez érintette az alapellátást, elsősorban az alapellátás átszervezését, gondolok itt ezen kívül még az ügyeleti szolgálatra, védőnői szolgálatra és iskola egészségügyi szolgálatra. Ugyanakkor érintette az egészségügyi intézmények, kórházaknak a feladatkörét is. Minden az intézmények élén vezetőváltás történt, struktúraváltás, vezetői formaváltás történt, egy személyi vezetői rendszert vezettek be. Tulajdonképpen a vezető kiválasztásban is aktívan részt vett az Egészségügyi Bizottság. Miskolcváros költségvetésében a 14-15 milliárd forintból 1 milliárd forint körüli összeget fordít szociális területre, intézményekre, illetve segélyezésre. Sajnos a város helyzetét ismerve ez kevés. A bizottság folyamatosan értékeli ennek a területnek a kérdéseit, és ennek szellemében igyekszünk a rendeleteinken úgy módosítani, hogy a pénzbeli segélyezések helyett a természetbeli segélyezések felé térjünk át, illetve hát legfontosabb termünk, ugye jövő héten megyünk fel a fővárosba tanulmányozni, ők is létrehozták 900 millió forinttal a közmű díjtámogatási rendszerünket, ezt mi is szeretnénk a jövő évre bevezetni, ugyanis hát mindenki sejti, hogy jelentős áremelések várhatóak ezen a területen, ezt nekünk kutya kötelességünk szociális területről ellentételezni, vagy legalábbis a legszükségesebb helyeken segíteni. A költségvetési koncepciót már tárgyaltuk az elmúlt héten, hogy úgy mondjam, örömmel nyugtázhatom, hogy a város egyéb területeitől eltérően a szociális területen nem fog csökkenni a szociális területre fordítandó összeg, sőt kismértékben növekedni is fog. A másik oldala ennek a dolognak az, hogy sajnos se az inflációt nem tudjuk ellentételezni megfelelő mértékben az intézményeinknek, illetve nem tudjuk olyan mértékben növelni a szociális segélykereteinket, amilyen mértékben az igények növekednek a városban. Egy év alatt környezetvédelmi tevékenységben megvalósítani nagyon keveset lehet. Tulajdonképpen a megelőző években megkezdődött folyamatok folytatódtak, és a bizottság alapvetően, miután új beruházások, új programok nem nagyon indulnak a városban, a meglévő tevékenység ellenőrzésével, kritikájával, elsősorban a
város alakításában szerepet játszó rendezési tervek véleményezésre kritikájával, alkalmattán környezetvédelmi, természetvédelmi vizsgálatok igényével járult hozzá ehhez, illetve ami a nagyváros üzemeltetési vállalatok privatizációját illeti, ezen a területen is a környezetvédelmi vizsgálatok megkérésével segítette elő magukat a folyamatokat. Ami talán jelentős, hogy elkészült az elmúlt egy évben a környezetvédelmi alaphoz benyújtható pályázatok rendszeréről szóló szabályzás. Ez inkább a jövőt szolgálja, mint a pillanatot. Tulajdonképpen a mi bizottságunk az, amelyik minden egyes előterjesztést meg kell, hogy vizsgáljon, hiszen bármilyen városi kérdés, amelyik fölmerülhet, előtérbe kerülhet, annak mindnek van jogi vetülete. Úgy szoktunk fogalmazni a bizottság előtt, hogy nekünk van a legnehezebb, a legszebb feladatunk, és hiszen azt, hogy a jogszabályoknak megfeleljen bármilyen városi rendelet, bármilyen városi határozat, nekünk kell biztosítani. Nagy büszkeséggel tölt el bennünket, hogy a Miskolc város közgyűlésének új szervezeti és működési szabályzata elkészült, amelyek mindenféleképpen megfelel a kor új követelményeinek, a polarizálódott politikai helyzetnek megfelelően, az ellenzéknek is megfelelő teret nyit egyébként a politizálásra, a működés képességet biztosítja, nem engedi a közgyűlés olyaténképpeni működését, hogy apró problémákkal el lehessen húzni, a sürgősség és egyéb beadványok a végére kerülnek a napirend tárgyalásánál, és kidomborodik az a jelleg, hogy egy működőképes, hatékony közgyűlést akarunk létrehozni, és ennek a közgyűlésnek dolgoznia kell, hiszen a városért vagyunk mindannyian. Természetesen kíváncsiak voltunk a város vezető tisztségviselőinek véleményére is. Vajon hogyan értékelik az 1995-ös évet? Felemás módon értékelem. Kezdetben úgy nézett ki, hogy odafigyelve ugyan, de simán megoldható ennek az évnek a sok problémája, és a város zavartalanul működni fog. Évközben azonban az ismert kormányintézkedések hatására nem várt újabb nehézségekkel találta magát szembe az önkormányzat, amelyeket le kellett kezelnie, hogy másra ne célozzak. Ilyen például az, hogy megkurtították a hitelfelvételi lehetőségeket. Tehát nem tudtunk olyan léptékekben gondolkozni hitelfelvétel kapcsán, mint amennyit a költségvetésünk tartalmazott. Ennek ellenére összességében mindenképpen azt lehet megállapítani, hogy működik az önkormányzat, működik a város, él a város, tehát nem voltak olyan botrányok, olyan problémák, amelyek bármelyik terület ellehetetlenüléséhez vezettek volna. A körülményekhez képest én azt hiszem, hogy optimálisan dolgozott a testület. Mit jelent az, hogy a körülményekhez képest? Nagyon erős az a korlát, ami abból adódik, hogy a városnak el kell látni a város funkcióit. Másrészt a korábbi időszakból mi a mi bevételeinkhez képest jelentős adósságterhet örököltünk. Mennyi ez az adósságterhet? 1,4 milliárd forint. Természetesen figyelembe véve azt a környezetet, amiben egy önkormányzatnak működnie kellett az elmúlt egy esztendőben, én azt tudom mondani, hogy voltak problémák, gondok, biztos követtünk el hibákat is, de ennek ellenére én úgy látom, hogy kiegyensúlyozottan működött. Valóban elsőnek a költségvetéssel kellett kezdenünk ezt az évet. A képviselőtestület elfogadta a költségvetés beterjesztését, megalkotta a rendeletet. Utána az év során sajnos módosítani kellett olyan értelemben a költségvetést, hogy az év közepén elfogadott törvény értelmében 500 millióval csökkenteni kellett, hiszen a betervezett 900 millió forint hitel helyett a törvény értelmében csak 500 milliót vehetünk fel, ezért feladatokban vissza kellett lépni, ez részben fejlesztési feladatokat, részben pedig működési kiadásokat jelentett. De az költségvetés egyensúlyát fent tudtuk tartani, a város működött, és amit én a legeslegfontosabbnak tartok, az nem költségvetési kérdés, hanem az, hogy egy olyan békés
környezetet tudtunk biztosítani a közgyűlés számára és a város működése szempontjából a város társadalma számára is, amelyben valóban elkezdődhetett az alkotó munka. Itt értem azt, hogy a költségvetés kondíciónak a felülvizsgálata, tehát a funkció és a költségkapcsolatok vizsgálata, ez részben már az 1996-os költségvetésben is tükröződni fog. Másrészt pedig beindult a városfejlesztési stratégiának a kidolgozása is, ami folyamatban van, és a jövő évben kívánjuk a közgyűlés elé terjeszteni. Tehát olyan alapdokumentumok fognak elkészülni az eljövendőben, amelyek középtávon mindenképpen egyértelműen meghatározzák a városnak a növekedési lehetőségét, fejlesztési lehetőségét és a működését, de ugyanakkor alapokat képeznek a hosszabb távú jövő érdekében is. A miskolci polgár a napi gondok szorításában él. Rossz kedvű, mert növekednek a közterhek, emelkednek az árak, romlik a pénz. Mégis röghöz kötött, mert itt született, itt élnek rokonai, itt nyugszanak ősei, szerettei. Talán elmenne, de nem mer, nem akar, mert szereti ezt a várost. Vajon milyen jövőképet nyújthat neki ma Miskolc önkormányzata? Semmiképpen nem szabad pánikba esni, nem szabad, hogy eluralkodjon rajtunk a pesszimizmus, annak ellenére sem, hogy valóban igen rosszak a gazdasági körülményeink, nem szabad feladni, bízni kell abban, hogy a infláció mértéke előbb-utóbb lelassul, a megszilárdul a gazdaság, az átalakított gazdaság, és akkor elindul egy lassú, fejlődő folyamat. És mihelyt ennek a hatásai jelentkeznek a városban, már akkor más lesz az emberek hangulata is. Meg szeretnénk állítani az elvándorlási folyamatot, azaz az embereknek legyen itt munkahelye, lakásfeltétele, tehát ne arra kényszerüljenek, hogy a jövőjüket más városba képzeljék el. Azt hiszem, hogy a helyzetet azt reálisan kell értékelni, tehát attól még az ember optimista lehet, hogy nagyon reálisan látja, hogy milyen körülmények közt kell élni. Én mondjuk 2000-re nézve vagyok optimista, de azt is tudom, hogy ez megmosolyogható azoknak, akiknek 96-ban a megélhetésük az rendkívül súlyos lesz. Alapozni akarunk mindazokra értékekre, amiket az elmúlt évszázadokban, évtizedekben, tehát a közelmúltban a városban létrejött. Ezt nem szabad kidobni, ezeket be kell építeni a jelenbe, és ezzel tudjuk igazából a jövőt megalapozni. Nagyon szívós, kitartó munka kell. Nem hagyhat nyugton bennünket a foglalkoztatásnak ez az alacsony szintje, ami ma a városban van, tehát ezen a területen, ami apró lehetőségeinket fel kell tárni, hiszen ez a törvények szerint elsősorban állami feladat, de az önkormányzatnak is ki kell venni ebből a részét, függetlenül a kormányzattól, illetve együttműködve vele. A szociális biztonság és a közbiztonság megteremtése fontos. Ma is tudatában vagyunk ennek, és én azt mondhatom, hogy a közgyűlés, most tekintet nélkül arra, hogy ellenzék vagy nem ellenzék, minden tagja ezen munkálkodik, és tulajdonképpen ez egy polgármester számára megnyugtató dolog. Előző filmünkben szó esett arról, hogy Miskolc meg szeretné állítani az elvándorlást. Nos, nézzük a tényeket. Az elmúlt 5 évben közel 40 ezer ember költözött el Miskolcról. A betelepülők száma ennél jóval kevesebb, alig a fele. A válságövezetként számon tartott Miskolc lakossága a nehézségek előtti több mint 200 ezerről mára 182 ezerre csökkent. Mióta lakik Miskolcon? Hát itt születtem, miskolci vagyok gyakorlatilag, teljes mértékben. Vette észre az elmúlt időszakban változást a város életében? Hogyne, minden épület szinte megújult, rengeteg új üzlet lett, nyitott, leginkább több üzlet nyílt, mint zárt be, úgyhogy igen, kimondottan. Színesebb lett a város, mármint a házak színeire gondolok. Én nem igen érzem jól magam. A városnak a 50%-a munkanélküli. Nekem sincs sajnos, 52 éves vagyok. És mikor került munkanélküliséget? Másfél éve. Nem sok esélyt látok itt Miskolcon. Most is a hírekből hallani,
hogy munkahelyeket teremtenének, hanem leépítik a várost. Jelenleg a regisztrált munkanélküliek száma megközelíti a 12 ezret. Ez azonban csak azokat jelenti, akik még benne vannak a nyilvántartási rendszerben. Vagyis ennél jóval több munkanélkülivel kell számolni, akiknek a vállalkozás sem jelent mindig kiutat. Azt gondolom, hogy Miskolcon nagyon sok folyamat megegyezően zajlik az ország többi részével lévő folyamatokat. Itt is rengeteg kisvállalkozó van, rengeteg a kisvállalkozók száma, akik valamilyen módon vagy kényszerből, vagy tudatosan vállalkozóká válnak, itt nagy a fluktuáció. Amiben viszont Miskolc eltér az ország többi részétől, az a középvállalkozások száma lényegesen kevesebb, kevésbé eredményesek, mint az ország többi nagyvárosában. És talán még egy fontos sajátosság, hogy nem képesek több főt foglalkoztatni, tehát a munkaerő felszívó képességük kisebb. Az egyik oka szerintem az, hogy igazából a privatizációk itt a városban jelentősen elhúzódtak a legkülönbözőbb okok miatt, így későbben alakult ki ebben a városban az a tulajdonosi réteg, aki aztán további privatizációba, fejlesztésekre vállalkozhatott volna. Általában a viszonylag működőképes szolgáltató kereskedelmi cégek is egy-két iparvállalat privatizációja, ha lezajlott, annak bázisán itt is kezdenek kialakulni a beszállítói kör, a szatellitvállalatok rendszere, de a középvállalatok tőkeellátottsága kedvezőtlen, és hát látni kell Miskolcon azt, hogy a fogyasztói piac is kedvezőtlen, mint a többi nagyvárosban, és mivel Miskolc jelen pillanatban nem túlságosan vonzó az idegenforgalom számára, illetve Szlovákia jelenléte jelenleg nem dinamizáló hatású a gazdaságra, ezért igazából a külkereskedelemben sem töltheti be Miskolc azt a szerepet, amit hagyományosan a két háború között és még korábban az északi kereskedelmi utak mentén betöltött. Mindenekelőtt az infrastruktúra, a közműfejlesztése, az autópálya megépítése szükségeltetik a gazdasági felzárkózáshoz. Ez azonban nem megy egyik napról a másikra. Látok jövőképet, de ez egy sokkal lassabb felzárkózás lesz, mint egyesek itt helyben gondolják. Ebben sokkal több önkezdeményezésnek kellene bekövetkeznie, túl sok volt itt az állami segítségre várakozás. Szerintem a városban megvan ma az a banki vállalkozásfejlesztés infrastruktúra, amellyel talán meg lehet tanítani az ittenieket, hogy hogyan lehet halászni, adományokra igazából nincs szükség. Világosan kell meghatározni, mi az állam, mi a helyi közigazgatás és mi a vállalkozók feladata. Szerintem ebben nagyon sokat léptünk előre. Az állam feladata alapvetően az infrastruktúra fejlesztése és a munkahelyteremtés megfelelő közgazdasági környezete. Tehát ez a két tényező, ha teljesül, én itt konkrétan befektetési kedvezményekre gondolok, akkor a helyi vállalkozók, akik egyébként semmivel sem maradnak el az ország egyéb területeivel vállalkozóktól, azzal a tőkeinjekcióval, ami várható belföldről és külföldről, akkor el tudnak indítani itt Miskolcon is egy növekedési pályát. Talán lecsökken az értelmiség elvándorlása és a vállalkozók elvándorlása, mert ez egy igen negatív jelenség. Pozitív viszont, hogy Miskolcon épül Közép-Európa egyik legmodernebb színháza, amely egy helyen a belváros szívében, mint egy színházi negyedként működik majd. Közel két év kell még a munka befejezéséig, hiszen a Kamara és Stúdió Színház, a Színész Múzeum, a Zenekari Ház, valamint a szabadtéri színpad még felépítésre vár. A beruházás évek óta tart, a rekonstrukció még a rendszerváltás előtt kezdődött. Volt egy országos terv, hogy a vidéki színházakat komplett módon rekonstruálják. Ennek az utolsó darabja volt a Miskolci Nemzeti Színház, amelyet még a szocializmusban kezdtek el renoválni tulajdonképpen. De egy ilyen nagyszabású beruházást leállítani, mint tudjuk, sokkal drágább, mint befejezni, és éppen ezért ez a állami költségvetésbe még az utolsó pillanatban belefért, és most már kényszerűen hát be fogja fejezni az ország, mert ezt az ország rekonstruálja ezt a színházat, nem a város, illetve a város is ad mintegy 20%-ot, ez a feltétele, hogy az egész címzett támogatást a város, illetve a színház megkapja, amiből a rekonstrukciót finanszírozzuk. A köztudottan nehéz helyzetben lévő város lakossága mennyire tart igényt erre a színházra? A közönség borzasztóan hálás. Miskolcnak legendásan jó közönsége van. Nagyon olcsók a jegyek, és valahogy az emberek rájöttek, hogy a lelkük épségét át tudják a színház által menteni egy remélt jobb jövőbe. Jönnek, szeretik, sírnak, nevetnek, tapsolnak, és mindig telt házat produkál a miskolci közönség. A diósgyőri kohászat, amely néhány hete ünnepelte fennállásának 225. évfordulóját, az eredeti 18 000 munkás helyett mára
csupán 5000 munkásnak tud foglalkoztatást biztosítani. A létszám leépítés 1989-ben kezdődött először csak fokozatosan, aztán az idő haladtával egyre gyorsabban. Az elbocsátási hullám azóta is tart. Lassan nem marad ember, aki dolgozzon. Az elmúlt néhány évben a borsodi acélipar reorganizációjára több mint 15 milliárd forintot biztosított az állami költségvetés. Ennek ellenére nem történt változás a diósgyőri kohászatban, sőt, ha lehet, még nehezebb a helyzet. Nem konkrétan azokat a problémákat kezelték, ami valódi szerkezetváltást jelentene, hanem mindig a működés feltételeit biztosították. Idén újabb 5,7 milliárd forintot szavaztak meg a kohászat támogatására. A cél pedig, hogy legalább a jövedelmezőség határára eljusson a diósgyőri acélipar. A kohászatot egyféleképpen lehet nullzsúfolósá tenni. Egyrészt, hogyha megvan az a meghatározott mennyiség, aminek alapján ez a nullzsúfoló biztosítható, ez 5-600 ezer tonna, és ezt e fölött pedig eredményes kohászatot lehet megvalósítani. Ennek pedig fejlesztés, fejlesztés és fejlesztés a kérdése. Ami számunkra a legfontosabb, és 92 óta ez minden kormányhatározatban, vagy kormányhatározat előtt ez a szakmai egyeztetéseken szerepelt, a második folyamatos öntőműnek az elkészítése az halaszhatatlan, mert az jelen pillanatban rendkívüli nagy akadálya annak a technológiai lépésnek, amit igazából szerkezetváltásnak lehetne nevezni. Tavaly decemberben a kormány elhalasztotta a nagykohó felszámolását. Idén viszont az átalakítás érdekében megszületett az erre vonatkozó rendelet. Hát rendelet született, az biztos, de ezzel kapcsolatban a szakszervezetünknek határozott álláspontja volt, van, és a jövőben is ugyanezt fogjuk képviselni. Ennek az a lényege, hogy meggyőződésünk az, hogy a magyar iparnak az ellátása a kohászati termékekkel kapcsolatban az változatlan, elképzelhetetlen, hogy kohászat megszűnjön, mint ahogy a legutóbbi kormányhatározat is egyértelműen szól arról, hogy a kohászatra szükség van. A kohászatra szükség van, és ez azt jelenti, hogy itt Diósgyőrben, miután a létszámunk az egyharmad részére csökkent a korábbi létszámnak, termelésünk pedig annak a korábbi több mint 1 millió tonnának megközelítőleg a fele környékére csökkent. Mi azt gondoljuk, hogy ez az a helyzet, amikor tovább már nincsenek lehetőségek. Az átszervezés, a hatékonyság csak létszámleépítéssel valósítható meg. Ennek érdekében 1996. decemberéig két lépcsőben mintegy 2300 ember elbocsátását tervezik. Szakszervezeti bizottságunk többször kezdeményezte ebben az évben a létszám felülvizsgálatot. Ennek az a lényege, hogy a technológia működtetéséhez műszakilag és a biztonság oldaláról közelítve vannak törvényi előírások. Ezeket pontosan végig kell venni minden egyes termelő berendezésnél, akkor kialakul az a létszám, amelyik Diósgyőrt működteti, és ezt követően pedig arról kell beszélni, hogy hány ember és kik azok, akiknek a kohászat tovább munkát biztosítani nem tud. A mi tapasztalataink az eddigi működéssel kapcsolatban ellentétesek azzal, amik egyrészt a saját vezetésünk, másrészt pedig a APVRT részéről megjelennek, miközben szinte állandósul a munkaerő hiány, az elképzelhetetlen, hogy ezt a rendszert akármelyik felállásban, tehát akár szilárdbetétes, akár folyékony betétes útvonalon, ezekkel a munkaerő feszültségekkel, ha ezeket nem egyértelműen rendezzük, elképzelhetetlen a működés. Az elbocsátás az mindig szomorú dolog, de hát ez sajnos a jelenlegi helyzetre együtt jár, ezt valahol tudomásul kell vennem. Így dolgoztam 43 évet. És miért csak dolgozott? Mert most már elmegyek nyugdíjba, ha sikerül. Mai nappal. Csak itt dolgoztam, mert most elmegyünk jelenő nyugdíjba. A szakszervezet pedig sztrájkra készül, amennyiben a létszámleépítés nem az elképzeléseiknek megfelelően történik. Ha ez nem valósul meg annak megfelelően, ahogy ezt mi kérjük, tehát a törvényeknek és a műszaki előírásoknak megfelelően, akkor teljesen biztonsággal mondom, hogy lesz Diósgyőrben sztrájk. Mert akkor biztos, hogy le fogjuk állítani a gyárat.
Tegnapra rendkívüli közgyűlést hívott össze a Magyar Ortodox Múzeumért Alapítvány, mivel helyi támogatás hiányában a Miskolci Ortodox Múzeum működése bizonytalanná vált. A Magyarországi Ortodox Egyház egyedülálló kincseinek bemutatására 1984-ben a megyei tanács a Herman Ottó Múzeum közreműködésével állandó kiállító helyet hozott létre az egykor egyházi tulajdonú épületben. A rendszerváltást követően az épület visszakerült az egyház tulajdonába. A múzeum további fenntartása bizonytalanná vált. Az UNESCO által a világ legjelentősebb egyházi gyűjteményei között nyilvántartott ritkaságok további bemutatására jobb hián alapítványt hoztak létre magánszemélyek és az egyház. A Magyarországi Ortodox Múzeumért Alapítvány célja, hogy maradjon továbbra is közkincs és látogatható a gyűjtemény. Nem azért vállaltam ezt a felelősségteljes és lelkiismeretem szerint is fontos munkát, hogy asszisztáljak a múzeum bezárása és az alapítvány működésének ellehetetlenülése mellett. A közgyűlésen elhangzott, hogy ez alatt a 10 hónap alatt 3000-en látogatták meg a múzeumot. Hogy különösen a nehéz esztendő a 94-es évhez képest ez a látogatói szám ez a duplájára emelkedett. Nem volt benne a köztudatban a múzeum. Most ez az időszak, mivel reklámra, propagandára nincs pénzünk, csak saját erőből, saját hirdetések alapján próbáljuk ide hívni az embereket és megmutatni ezeket a csodálatos tárgyakat. Ez most, hogy őszinte legyek, most ezzel a látogatói számmal mi meg vagyunk elégedve. Hogyan látja a gyűjteménynek a sorsát, illetve a múzeumnak? Hát muzeológiai szempontból azt kell mondanom, hogy a hatályos magyar múzeumi törvény, illetve jogszabálygyűjtemény előírja, hogy minden állandó kiállítást, amelyik 10 év óta fennáll, kötelező felújítani. A tárgyaknak, műtárgyaknak az állagáról folyamatosan gondoskodni kell. Ez elsősorban konzerválást, restaurálást jelent. Nos, ez nem egy egyszerű villanyszerelői munka, hanem gyakorlatilag nagyon körültekintő és bonyolult szakmai beavatkozást jelent, és eznek bizony költség kihatása is vannak. Tehát a műtárgyvédelem az folyamatos és áthúzódó feladat. Tehát az a múzeumi alapfunkcióhoz tartozik, ennélkül egy puszta kiállító helyé válik az egész intézmény, és nem tölti be igazán azt a funkcióját, amit a gyűjtemény őrzése, és jó őrzése, és szakszerű őrzése jelent. Milyen szervezetekkel kezdeményezett tárgyalást az alapítvány? Gazdasági értelemben természetesen az első körünk a városi, megyei önkormányzat, valamint a városban működő vállalkozó szervezetek. Fontosnak tartják a múzeumnak a működését, és az alapítvány tevékenységét is megnyugtatónak tartották. A két közigazgatási szervezet dialógusban van ebben a témában is, meg több megyét és a várost érintő témában, mint hallom. És megnyugtató módon ezt a múzeumot majd akkor lehet rendezni, hogyha tényleg egy meghatározott összeggel és egy meghatározott infrastruktúrával jelentkezik ez az egyházi tulajdon, most már egyházi tulajdonban lévő országos intézmény. Tehát a jövőre nézve konkrét ígéretet sem a várostól, sem a megyétől nem kaptak? Konkrétat nem. Az alapítvány évente 500 000 forintot kap a Művelődési Minisztériumtól. Ebből az alapítói vagyonból, a belépődíjakból és az esetleges adományokból működtetik a múzeumot. A pénz fogytán kérdésessé vált a folyamatos működés. 1 millió apró dolog van, feliratok, tárgyfeliratoknak a cseréjéről, esetleg a többnyelvű feliratok bővítéséről, népszerűsítő kiadványról, hogy más nem mondjak, már elfogyott régen, közel egy évtizede elfogyott a plakátunk. Tehát abszolút nincs propagandára lehetőségünk. Tehát a legegyszerűbb eszközökkel nem tudjuk reklámozni a létünket, nem tudjuk ide csalogatni, ide vezényelni a várost felkereső turistákat. A múzeumoknak anyagi lehetőségük szerint kell gazdálkodni. Tehát lehet megoldani esetleg egy ilyen csökkentett üzemeltetéssel is, vagy legalábbis téli időbe csökkentett üzemeltetéssel a múzeumnak a működését. Hogyha csökkentik a működtetést, akkor talán még több látogatót vesztenek el. Miskolcnak az utóbbi években annyira romlott az idegen forgalma, hogy
Ez mindenképpen nagyon súlyos kihatása van a múzeumnak az anyagi gazdálkodására. Az újságból tudtam meg, hogy végül is a 200 000 forintot, amit a Miskolc Városi Kulturális Bizottságtól kértünk, ezt megpróbálják előteremteni. Ez jó lenne december-január hónapban, hogyha átutalnák a számlánkra, mert akkor már nem tudnánk működni tovább. És ez a 200 000 forint valóban biztosíthatja a működtetést? A működésnek a minimális szintjét biztosítja, tehát nem kell elküldenünk a három státuszbetöltő teremőröket, akik egyben tárlatvezetők és takarítók is, nem kell elküldenünk a gondnokot, aki felel az intézményben elhelyezett műkincsek megőrzéséért. Most a legfontosabb, hogy most ne zárjon be a múzeum. Manapság, amikor nap mint nap az újságok lapjain milliárdokkal, százmilliókkal találkozunk, megdöbbentően kevés az a pénz, ami szükséges lenne ennek a múzeumnak a megmentéséhez. Azt hiszem, talán fölkeltette néhány vállalkozónak az érdeklődését ez a rövid film. Ma délután a Hungária biztosító Ady Endre utcai székházában nyitották meg Jakubik László fotóriporter kiállítását. A tárlat január 15-ig tekinthető meg. Az év fotósával készült a következő rendhagyó interjúnk. Ideges? Aha. Izgulsz? Nem izgulok. Nem a fenét, nézd rám. Nem izgulok, csak nyilvánosság. Milyen nyilvánosság? Hát itt a csehétterem nyilvánossága. Nézd meg a pincérek, hogy figyelnek. De félsz tőlük? Nem félek, barátaim. De hát még ő... nem forog a kamera szerintem. Forog az. Forog? Forog. Az az érzésed? Biztos, hogy forog. Na jó, hát akkor... csapjunk bele akkor. Na akkor mondjad, hogy minek vagyok én itt. Hát minek vagy itt tulajdonképpen? Hát nem tudom. Hát ugye lesz egy kiállítás, kezdjük ott valahol a beszélgetést, hogy egy nagyon szép tárlatot sikerült összehozni. Miért pont ezt a témát választottad? Baleset? Hát nem is tudom hirtelen, hanem hát egy ilyen benyomásom volt, hogy ezt meg kell csinálni, mert annyi baleset van, jön a hó, a tél. Az emberek mennek, mint a szél, nem figyelnek. Most Laci, mi abban a passzió, és ezt akár magamtól is kérdezhetném, hiszen nagyon sokszor együtt szaladgálunk el egy-egy helyszínre, ahol emberek halnak meg, autók törnek össze, jön az autómentő, jönnek a rendőrök, aztán megjelenünk mi is, a rendőrök nem kis örömére, hiszen hát nem mindig a legjobbkor érkezünk. Mi ebben a passzió egyáltalán? Mi ebben a fotós munka tragédiákat fényképezni? Ezt így nem lehet megmondani, hogy mi az a szép, meg mi a jó. Normális dolog ez? Nem normális dolog. Nem, hát én tudom, nem hogy normális téged dolog. Éjjel, hajnalba, reggel ki lehet ugratni az ágyból, ki is ugratnak jó néhányszor. Sikerült nekik hajnal 2-kor is, meg 3-kor is. De ott van a telefon mellette, mindig ezzel kelek, köszönjük, ezzel fekszem, menni kell. Ezt én elvállaltam, fölvállaltam, csinálom, hál' Istennek. Ezek szerint jól csinálom, mint ahogy, hogyha itt a kedves nézők látják, jöjjenek el, nézzék meg, és azt mondják, hogy jó. Ki a jó fotós szerinted? Mert az egyik újságíró kollégánk néhány nappal ezelőtt azt mondta, hogy van még mit tanulnod, és ezt teljesen jó szándékkal, nem sértően mondta. Van még mit tanulni, közben kikapcsolom a telefonot. Nem egy balesethez hívnak? Nem egy balesethez hívnak. Szóval van még mit tanulni, hogy ki a jó fotós. Három ember van. Ugye mindenki tud fényképezni mindenki tud. Nagyon utána vannak azok, akik tudnak fotózni. Az már kevesebb. És a fotóriporter, az meg nagyon kevés van. Na most te mi vagy a három közül fotóriporter? Hát én magamnak azt tartom magamról, mert tulajdonképpen a fotóriporter az, aki képpel ír. Az nem újságíró, az fotóriporter, külön szakma. Mikor nekem mondják, hogy itt a fényképész, az nekem sértő. Mert az nem én vagyok.
a szakmát, mert erről nagyon ritkán beszéltünk, nagyon sokszor ültünk már ilyen-olyan helyeken a legócskább kocsmától, és nem akarok senkit megsérteni, elegánsabb helyeknél is már leültünk beszélgetni, de igazából erről még soha nem beszélgettünk, hogy hol kezdted, mikor kezdted. Én 1979-ben végeztem a borsodi nyomdába, és akkor, hát ugye ott a sajtóház fölötte följárogattam, nézegettem és megtetszett, és úgy elkezdtem akkor tanulgatni. Jöttem, mentem ott, és 80-81-ben már ott dolgoztam, mint ilyen külsős, amatőrként ott dolgozgattam, foglalkoztattak, néha mondták, hogy menjek el ide, menjek el oda, vittem be képeket. Egészségünkre. Finom se. Nagyon szerény vagy most, mert igen. Nem így szoktad inni. Igen. Hát most nem, kint nagyon csúszik az út. Meg a kép. És akkor dolgozgattam, abba hagytam, aztán jött a kereskedelem, meg ez, meg az, meg amaz. És 2 évvel ezelőtt Szántó Pista, a Déli Hírlap igazgatója hívott, hogy nincs kedvem. Hát mondom, csak. Hát mondom, bele csak. Kell csapni. Csak bele kell csapni, mondom, próbáljuk meg. Megpróbáltam. Ez volt márciusban, 94 márciusában, és 95 márciusban pedig engem választottak meg az évfotósának. Akkor mondom, csak jó voltam, vagy nem volt tőlem jobb. Mondjuk lehet, hogy nem én vagyok a jó, hanem nincs tőlem jobb. Akkor nem igen, volt jobb. Ez egy felfogás. Laci, hát azért ennek a pályának vannak szépségei, meg vannak hátulütő is. Mi az, amit te szépnek érzel ebben az egész szakmában, amennyiben ezt szakmának lehet nevezni, de hát ez egy hivatás inkább, mint szakma. Mi az, ami szép szerinted? Ebben minden szép. Ebben minden szép. Ez egy nagyon kemény szakma, mert itt azért nincsenek megadva azok a feltételek, aminek meg kéne, hogy legyenek adva. Szóval magyarul nincs laboráns, nincs ez. Én elmegyek, megfotózom, bemegyek, lelaborálom, lenagyítom, akkor kell veszekedni a szerkesztővel, hogy ő neki ez a kép nem tetszik, de mondom, de ez a jó kép. És a végén csak az a jó kép. És szóval itt harc van, hogy most melyik a jó kép, és amikor másnap reggel kijön az újság, és azt mondják, hogy hú, de jó kép. Na most ugye azt mondod, hogy jó kép, rossz kép. Volt-e már olyan felvételed, amelyet úgy gondoltál, jó lett volna, hogyha benne van a Déli Hírlapban, és mégsem adták le, valamilyen oknál fogva? Hát volt olyan is, de volt olyan is, amit azt mondtam, hogy hát ezt nem kellett volna leadni. Mert szóval nem mindig sül az embernek a keze el. Én például nagyon szeretem a balesetet, sportot, én az ilyen protokollális dolgokhoz nem nagyon fő a fogam. Most tudom, hogy felsziszennek a nézők, amikor most azt hallják tőled, hogy nagyon szeretem a balesetet. Csak meg kell magyarázni, szereted a balesetet. Az emberek általában nem szeretik a balesetet, a szenzációt ugyan szeretik, mert szeretik elolvasni, hogy kirobbant fel, kiborult fel, kigyújtotta fel a házat maga felett, de mégiscsak furcsa hallani ezt a kifejezést, hogy szeretem a balesetet. Én nem szeretem, hanem ezzel együtt kell élni. Élünk, megyünk, teszünk a dolgainkat, autók jönnek, vonatok mennek, valami mindig történik. Segítettek, hogy ezt a tárlatot egyáltalán meg tud rendezni, hiszen nagyon sok munka van benne. Hát sokan segítettek, legelőször a rendőrség, őnekik most itt megköszönöm a segítségüket, mert hogyha ők nincsenek, akkor én nem tudok oda jutni a baleset helyszínéhez, a baleset helyszínéhez. Többek közt ők, akkor a Black Gold, akik benzint adnak, most pénzt is adtak egy kicsit. Itt van a cseh étterem, ne felejtsük. Itt a cseh étterem, mert ők hozzák majd a jó strapacskát utána a fogadásra, meg most is itt lehetünk. A cseh étterem, a Cynthia Hostess. Most nem akarok itt felsorolni mindenkit, mert sokan vannak, és nagyon szépen köszönöm nekik.
még egy mondat. Mi a legemlékezetesebb képet, olyan képet, mondjuk, amire vagy nagyon szívesen gondolsz vissza, vagy egyáltalán szeretnéd kitörölni az emlékezetedből? Hát mostanában volt ez a Gálba esett című, hogy itt meghalt három rendőr. Ott voltam, én voltam csak ott fotós, engem engedtek be a rendőrök. Ez nekem nagyon fájó pontom volt, mivel elég jól ismertem a motorost is, aki meghalt, meg szóval ennek nem kellett volna megtörténni. És a nézők nézik ezt a beszélgetést és rád figyelnek, akkor azt mondják, hogy ez nem az igazi Jakubik Laci, hiszen te sokkal komolytalanabb vagy, és visszafogtad magad, nem használtál olyan szavakat, amelyeket így egymás között azért imittamat elejtünk. Hát igen, most sokan néznek, de szóval aki tudja, hogy én milyen vagyok, az azt mondja, hogy hát ezzel valami baj van, ez beteg vagy valami van. Hát tudod, két ember van. Az, aki szeret, meg aki nem szeret. Mondjuk, aki nem szeret, az engem nem ismer. Aki meg szeret, az meg azt mondja, hogy nagy pofájú, káronkodik, néha iszik is. Azt mondja, de az egy nagyon jó képeket csinál. Majdnem kimondtad, majdnem kimondtam. Hát én azt mondom, Laci, hogy csinálni nagyon sok jó képet, sok sikert ez a kiállításhoz. Azt nem merem mondani, hogy találkozunk minél többször, mert az azt jelenti, hogy tragédiák történnek az utakon. Az a jó, ha minél kevesebben találkozunk, és inkább ilyen nem is fehér asztalnál, hanem zöld asztalnál találkozunk legközelebb. Maradjunk még a Déli Hírlap házatájékán. A mai napon kollégáink színes tévével ajándékozták meg a Déli hűséges olvasóinak egyikét. Nézzük, mi történt. Clap your hands, old Bernard Benjo's back in town. Clap your hands, Lano Bernard Benjo's back in town. Kick your heels to the rhythm of dancing, swinging shoe. What a song, turn it round and do wackadoo, wackadoo. You've got it, get your beat to the rhythm of 1935. Get that beach, keep the rhythm light. It's someone shoddy and dead, just tell them go to your door. Because the band, banjo's back in town. Önt egyébként nagyon sokan fogják, vagy legalábbis egy személy biztos, hogy dicsérni fogja, igen, hogyha olyan nevet az húz ki. Megkeveri, és nem is néz oda, nem néz oda. Bíveljen egy kicsit. Nem néz oda. Nem szabad oda nézni. Na azért. Jó. Nem én vagyok, sajnos. Barta Sándorné, Putnok, húsbolt. Na te vagy. Jó. Tehát akkor eddig szabályos volt ugye a játék? Eddig teljesen szabályos volt. Minden előttem történt, úgy, ahogy az elő van írva. Sokan, tessék egy pillanatra megáll, nincs ennél véletlen egy mai Déli Hírlap? Mai Déli Hírlap nincs. Népszabadság? Olvasunk. Népszabadság? Népszabadság sincs. Nincsen? Ó, hát pedig nyert volna egy színes tévét. Hát sajnálom, Magyar Hírlap előfizetők vagyunk évek óta. Hát legközelebb vegyen Déli. Jó? Jó, köszönöm. Milyen újság van a zsebében? Nem Déli Hírlap? Déli Hírlap. És mikori? Mai. Húha. Mai? Hát igen. Akkor tudja, hogy nyert. Miért nyertem volna? Tessék csak elolvasni azt a címet. Ma nyerhet színes tévét. Igen. Na akkor igen. Nyissuk ki a lapot, hogy mi van benne. Igen. Jó? Keressük meg ezt a cikket. Tessék lapozni? Azt mondja, hogy a... Hanyadik? Nyolcadik oldalon. Na nézzük csak, hogy mi történik most. Ez egy meglepetés lesz. Ez? Az az érzésem. Én nem tudom, hát a Déli Hírlapot szoktam olvasni, de... Na, még egyet lapozzunk. Még egyet. Na, itt azt van. Mondja, hogy mit olvas benne? Szemüveg az nincs itt. Na, szemüvegem nincsen. Aki nyer, aki a legtöbbet ígér, megajándékozzuk Önt egy szuper színes tévével. Ma keresheti a sávunkat. A Déli Hírlap. Legfrissebb Déli Hírlap mai számára. Igen.
Hát ön nyert egy színes tévét, mit szól hozzá? Hát komolyan mondja. Ez teljesen komolyan mondom. Hát ez egy csodálatos. Itt van a déli hírlapunkatársa, itt van a közjegyzőhölgy. Csodálatos karácsonyi ajándék. Én gratulálok a hát nagyon szépen köszönöm. Nem tudom, hogy van-e tévéje. Hát van egy régi tévém, de hát akkor itt lakok Putnokon, igen. Menjünk át a kocsihoz, megmutatjuk a tévét, jó? Megértem a 60 évet, de még ilyen szerencsém nem volt. Gyakran megvesz a déli hírlapot? Hát általában mindig meg szoktam venni. Ezek után? Mindig vásárolom. Belőle, nem? Nem, hát ezt folyamatosan szoktam vásárolni. Mindig népszabadságot, déli hírlapot. Család meg fog lepődni? Nagyon biztos, hogy meg fog lepődni. Biztos. Kérdezem közben a közjegyző asszonyt, hogy mennyire volt szabályos a játék, tessék segíteni, hogy jól csináltuk? Nagyon jól. Minden szabályos volt, és az volt az ügyfelünk szerencséje, hogy egy kicsit kilógott a zsebéből az újság, és mi egyből láttuk, hogy hát valószínű ő a mi emberünk. Sacika, gyere közelebb egy kicsit, mint a Déli Hírlap munkatársa. Én azt hiszem, hogy ez a játék is, hál' Istennek, jól sikerült. Igen, remekül, és az új esztendőben is számos ilyen meglepetést tartogatunk a hűséges olvasóinknak. Clap your hands, old girl, now the banjo's back in town. Clap your hands, Lanovel, now the banjo's back in town. Kick your heels to the rhythm of bouncing, swinging through. What a sound, turn it round and do wackadoo, wackadoo. You've got it, get your beat to the rhythm of 1935. Get that beat, keep the rhythm light. It's someone shouting and that, just tell them go to your door. Because the band, band, banjo's back in town. Gratulálunk a nyertesnek, és most sport. A Malév gárdáját fogadta a hétvégén az egyetemiek férfi kosárlabda csapata. A reptériekről nem mondható, hogy szárnyaltak a bajnokságban, eddig ugyanis mindössze egy győzelmet arattak igazazt épp az elmúlt meccsen. Ennek ellenére a sárgamezes miskolciaktól kötelező elvárás volt a győzelem. Nézzük, mi történt. Úgy tűnt, hogy az Ádám fejes, borosnyai, szőke, Nagy Zsolt összetételű hazai kezdősor hamar döntésre viszi a dolgot, legalábbis az 5-0-ás kezdés ezt engedte sejtetni. Azonban az ellenfél hamar egyenlített, s jelezte, nem adja olyan könnyen magát. Ennek ellenére Ádám sziporkáival sikerült néhány pontos előnyre szert tenni, de sajnos éppen amikor belelendült volna irányítónk, összeszedett egy percen belül 3 faltot. Ezt ellenfele a rutinos Szinevicsi ki is használta, és elkezdte szórni a pontjait. Ez azonban csak arra volt elég, hogy ne nőjön a különbség, mert az egyetemiek igen magabiztosak voltak. Azt lehetett érezni rajtuk, hogy meg sem fordul a fejükben, hogy itt ne ők győzzenek, és ennek minden pozitívuma meglátszott a játékukon. Elvállaltak olyan dolgokat is, amiket máskor nem igen, nem engedték közel magukhoz ellenfelüket. Ki kell emelni a már említett Ádámon kívül Szőkét, aki már sokatszor játszik nagyon hasznosan és megbízhatóan. Így tehát, annak ellenére, hogy a félidő végi Ádám 4 pontos nem ért, biztos 11 pontos előnnyel vonulhattak pihenőre a mieink. A második játékrészt aztán az az ötös kezdte nálunk, aki az elsőt befejezte, vagyis Ádám, Tahin, Borosnyai, Nagy Zsolt és Kamrás. Utóbbin még mindig érződik a sérülés miatti meccshiány, bár már volt egy-két jó megmozdulása. Mint ahogy volt nem is egy-kettő, hanem sok a nagyon feljavuló Borosnyainak is. Szabolcs igencsak termelte a pontokat, mégis elmaradt az ellenfél 6-osa Szinevicsi mögött, aki szinte minden helyzetből betalált és egyedül tartott a csapatát. Egyébként valóságos tripla parádét láttunk, szinte minden pályán lévő játékos megpróbálkozott 3-assal, és a legtöbbjüknek sikerült is a kísérlete. Így tehát szép nyugodt légkörben folyt a meccs, úgy tűnt mindkét csapat tisztában van az erőviszonyokkal, és belenyugodtak a status quo-ba. Így a meccs végére már csak az a kérdés maradt, vajon sikerül-e a Meavsnak megdobnia a 100-ast. Ez végül is nem jött össze, de a győzelem igen, így továbbra is menetelnek a fiúk a kijelölt úton, amelyen már nincs engedélyezve botlás. Ennek reményében várjuk a hátralévő 2 fordulót, most pedig a végeredménnyel búcsúzom, ami Meavs, Malév, 98-83.
Ez volt a Miskolci Magazin 1995. december 11. kiadása. Mielőtt azonban elbúcsúznék, kisorsolom azt a három szerencsés telefonálót, akik a Mátra Fűszért ajándékcsomagját nyerték. Az első Horváth Dénes, aki a 376-854-ről hívta stúdiónkat. A második Balázs Zoltán, 336-363. A harmadik pedig Kis Ferenc, 355-819. Gratulálunk a nyerteseknek, nyereményüket holnap reggel 9 órától a Városi Televízió Dózsa György út 30 szám alatti irodájában vehetik át. Én megköszönöm figyelmüket, mára búcsúzom, viszontlátásra!